Gedeon harcol Istenért. Az izraeliták megromlottak. Már nem éltek Isten törvényei szerint. Hamarosan rájuk támadt egy másik nép, a midianiták. Elpusztította városaikat, elhordta termésüket, elhajtotta állataikat. Izrael népe a hegyek közé, barlangokba és erdőkbe húzódott. Élt egy Gedeon nevű izraelita fiú. Nagyapjától és apjától hallotta, mennyi jót tett Isten a népével. Hallott Mózesről és Józsuéról, hallott Kánaán csodálatos elfoglalásáról. Most hol van Isten? kérdezte. Szükségünk lenne rá, hogy harcolni tudjunk a midianiták ellen. Még nem sejtette, milyen tervei vannak vele az Úrnak. Amikor felnőtt, Isten elküldte hozzá egy angyalát. Az Úr téged szemelt ki, hogy megszabadítsd Izraelt a midianitáktól, szólt az angyal. Gedeon megijedt, gyöngének érezte magát. Hogyan vihetném ezt végbe éppen én? kérdezte. Isten segítségével, felelt az angyal. Gedeon azonban nem tudta elhinni, hogy valóban Isten üzent neki. Bizonyítékot kért tőle. Ha valóban azt akarod, hogy vezessem harcra a népet, adj valami jelet, mondta. Azon az éjszakán gyapjút terített ki a szabadba. A gyapjú reggelre harmatos lett, körülötte a föld azonban száraz maradt. De Gedeon még mindig nem volt biztos a dolgában. Engedd meg, hogy még egy próbát tegyek, szólt Istenhez. Este újra kitette a gyapjút. Reggelre csak a gyapjú maradt száraz, a föld azonban harmatos lett körülötte. Gedeon most már biztos volt benne, hogy Isten kiválasztotta őt. Összehívta Izrael fiait, és kijelentette, hogy harcba vezeti őket a midianiták ellen. Több ezer fegyveres gyűlt egybe. Amikor készen álltak, Isten így szólt. Túl sok az ember. Bizonyítani akarom, hogy nem az ő erejük győz majd, hanem az enyém. Gedeon ezért kihirdette. Akiben félelem van, menjen haza. Erre az egybegyűltek fele hazament. Az Úr így szólt Gedeonhoz. Még mindig túl sok az ember. Vezesd őket a víz mellé, és figyeld meg, hogyan isznak. Aki egész arcával a vízbe hajol, nem figyel az ellenségre. Őket is küld haza. A jó harcos tenyerével merít vizet, és úgy viszi a szájához. E próba után Gedeonnak mindössze 300 embere maradt. Ezzel a kevéssel félt harcba bocsátkozni, ezért Isten így szólt hozzá. Menj az ellenség táborához, és hallgasd ki őket. Gedeon a táborhoz lopódzott és fülelt. Az egyik harcos éppen így szólt a társához. Isten Gedeon kezére adja az egész tábort. Amint besötétedett, Gedeon 3 csoportra osztotta embereit. Minden ember vitt egy-egy jókora üres korsót, egy fáklyát, meg egy harsonát. Rejtsétek a fáklyát a korsóba, parancsolta Gedeon. Maradjatok csöndben, amíg jelt nem adok, akkor tegyetek mindnyájan úgy, ahogy én. A 3 részre osztott sereg zajtalanul körülvette a tábort. Gedeon hirtelen összetörte korsóját, belefújt kürtjébe és felkiáltott. Istenért és Gedeonért! A tábor körül egyszerre harsant fel a kiáltás. Istenért és Gedeonért! A midianiták felriadtak. A roppant zaj hallatán azt hitték, temérdek a támadó. Az ellenséget nem látták. Sokan saját emberüket sebezték meg, aztán megfutamodott az egész tábor. Izrael népe örömében táncra perdült. Gedeon győzelmét ünnepelte, ám ő elhárította magáról a dicsőséget. Felvilágosította az izraelitákat, hogy ismét csak Isten szabadította meg őket. A választott nép megbánta bűneit, és az Úr törvényei szerint békében élt tovább ősei földjén.